Sziasztok, Mester Potato vagyok, és most beszeretném nektek mutatni két új módot. Méghozzá a Gravity Force-os módot, tehát így kettő külön van. Mint láthatjátok, két új karaktert rak be a játékba. Dipper Pines-t és Marble Pines-t. Ők a Gravity Force című rajzfilmben szerepelnek, és beszeretném őket mutatni. Ez az első videóm, légy szíves, ne nagyon fikázzátok. És igen, megmutatom majd mi is Marvel. Csak közben írtak streamen. Ezt tudja, semmi cucc nem kell hozzá, és tudsz magadnak ilyen pulóvereket csinálni. Igen. És ezt én itt találtam. Tetszik. Kap alapba piggybacket. És amit még ez a mod tud, hogy tudsz ilyen sapkát csinálni, Pine Tree Hat, tehát ilyen, hogy is mondjam, örökzöld elfelejtettem őket. A sapka, mint láthatjátok, ott van, és érdekes, Marble-em ilyen pirosas, néz ki legalábbis nekem. És ennyi lett volna Marble-ről. Most be fogom mutatni a Dippert. Láthatjátok, nagyon gyors alapban is, nem csak az úton. És nem tudom, hogy nevekényi is. Az nagyon hasznos, hogy már rögtön tud kötelet is, meg ilyesmit. Tehát Science Machine nélkül. És kapott egy ilyen könyvet. Amit nem tudom, hogyan kell használni. Azt mondja, hogy könnyű dolgok vannak benne. Amit még tudni kell Dipperről, hogy télen nem vázik át olyan gyorsan, mivel itt van neki ez a kis melegítője. És nem szeret harcolni elvileg. Azt írták. És amit ez a sapka tud, az semmi. Mégis fogom csinálni. És láthatjátok, hogy mutatja semmi. Talán az ötpeszűséget növeli másodpercenként, abban biztos nem vagyok. Ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!